Sziasztok! Ez itt a Didakt, tanulj bárhol, bármikor podcastje, a munkajog gyors, érthető és gyakorlatias világa. Ha azt érzed, hogy az MT egy kicsit megkopott a fejedben, vagy épp most akarsz stabil alapokat, a legjobb helyen jársz. Ajánljuk joghallgatóknak, pályakezdő jogászoknak, HR tanulmányokat folytatóknak. munkavállalóknak, akik szeretnék tudni, milyen jogaik és lehetőségeik vannak. És mindenkinek, akit érdekelnek a munkajog alapjai. Az első epizódokban rendet rakunk az alapok között. Mi az MT hatálya, hol húzódik a határ a munkaviszony és a polgári jogi jogviszonyok között, és hogyan is épül fel a munkajogi szabályozás rendszere. Utána jönnek a munkajogi alapelvek, az együttműködés, tájékoztatás, méltányos mérlegelés, Az egyenlő bánásmód és a személyhez fűződő jogok, magyarul, amitől egy helyzet tényleg jogszerű és korrekt. aztán belemegyünk a jognyilatkozatokba, határidőkbe, érvénytelenségbe, És lépésről lépésre a munkaszerződés tartalmába. Mit írja alá, mit kéri, mit kerülj. külön blokkot kap a módosítás, az eltérő foglalkoztatás és a jogutódlás, Majd jön a nagy kedvenc, vagy rémálom, a munkaviszony megszűnése és megszüntetése. Közös megegyezés, felmondás, felmondási védelem, végkielégítés, csoportos létszámcsökkentés. végül a kollektív munkajog és a munkaügyi viták, szakszervezet, üzemi tanács, sztrájk. Hogy ne csak értsd, hanem magabiztosan kezeld is ezeket a helyzeteket. Ha szereted a tiszta logikát, a gyakorlati példákat és a rövid, jól emészthető részeket, Akkor iratkozz fel a Didak podcastre, és tarts velünk epizódról epizódra. hallgass meg az első részt most, És küld tovább annak, akit szerinted érdekelhet.